Papp László gyűjteményem szeretném bemutatni. Legújabb relikviám egy belépő, egy 1963. február 6-áról. Hát sajnos lekéstem ezt a mérkőzést, ez egy Európa-bajnoki címvédő box mérkőzés volt, ahol látszódik is Papp Lászlónak a vezetékneve, egy brit boxolóval, Ladridge-el ellen játszott, hát természetesen kiütötte, 15. menetben, ami nem kevés. Nagyon szépen megmaradt a jegy eredeti állapotában, szinte, hát 63 éves már. Fényképes aláírások vannak ő általa, nagyobb méretű fényképen, kisebb méretű fényképen, amit itt lehet látni alul a Champion Olympic, 3-szoros olimpiai bajnok, 1948-ban szerezte az elsőt, Londonban, 1952-ben, Helsinkiben és 56-ban pedig Melbourneben. Ezt is ő dedikálta. Illetve van még egy ilyen régi tollal dedikált kis fotóm. Ez egy 1956. augusztus 23-án hazaküldött képeslap Németországból. Vasas ökölvívók küldték haza. Köztük Papp László, itt látszódik az aláírása. Kedvenc gyűjteményem része, úgymond darabja, ez a Helsinki olimpiáról 1952-ből hazaküldött képeslap. Ez azért érdekes számomra, mert mint ahogy tudjuk, 1952-ben szereztük úgymond a legtöbb aranyérmet eddig. És 62 sportoló, magyar érmes írta alá. Ebben benne van az aranycsapat tagjai, benne vannak a tornászok, a vízilabdázók, a kalapácsvetők, az úszók, illetve az ökölvívók, és itt lehet látni középen a Papp Lászlónak az aláírását. Ez egy nagyon szép relikvia. Magyarországon rendezték az első junior Európa bajnokságot, ökölvívó bajnokságot. Itt Papp László volt akkor a szövetségi kapitány. Itt lehet látni az aláírását, és érdekesképpen megemlítem még a Petőfibányai junior Európa-bajnokot, Juhász László, petőfibányai lakos volt, és ő érte el ezt a sikert, hogy Európa-bajnok lett itt ezen a fórumon, ezen a bajnokságon, úgyhogy ez is egy nagyon-nagyon szép. Miskolcon volt az Európa-bajnokság. Értünk szólt a himnusz. Ebben a könyvben az összes híres magyar sportoló, a legnagyobb magyar sportolók szerepelnek, itt köztük Papp László. Alá is dedikálta a fotó alatt ezt a részt. És akkor van is róla egy cikk, amit számos egyéb sportoló is szerepel benne, köztük Puskás Ferenc, Albert Flórián. És végül, de nem utolsó sorban, Papp László által viselt boxkesztyűk, nagyon szép állapotban, autentikusan megmaradva. Hát lehet látni, hogy a jobb kesztyű az úgymond elég izmosan meg van gyűrődve a balhoz képest, tehát lehet látni, hogy jobban osztogatta, erősebben a pofonokat. Még a saját tervezésű, készítésű szobor hiányzik a gyűjteményhez, ezt hamarosan el fogom készíteni, és akkor egy diorámát fogok készíteni így a teljes gyűjteménnyel.